Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 51. részénél Magyarországgal, ahol elérkeztünk a sorozatunk záró részéhez. Másfél év van vissza a játékból, lehetne elvileg és gyakorlatilag is tovább folytatni a játékot 1936 után. Erre majd azért kíváncsi lennék a véleményetekre, hogy esetleg folytassuk-e. Én megmondom őszintén, én úgy gondolom, hogy szerintem már úgy nincs túl sok értelme, pláne, hogy kim van ugye az 1.13-as patch, és már arra készülök igazából, hogy ott az új sorozatot elkezdjem. Majd a rész végén valószínűleg lelövöm a point. Addig megtartom magamnak. Haha. Na, szóval folytassuk is akkor a sorozatunkat. Igen, szép háború zajlik a világba újfent. A franciák és a britek között. Természetesen a britek hozták a kis gyarmatbirodalmukat, a franciák a saját kis gyarmatbirodalmukat, és ütik egymást, mint ahogy azt kell, nem kímélve egymást. Hol is tartottunk? Ugye katonai diktatúra van az országban jelenleg, itt 1934-ben. Igen. Na, viszont, amit elértünk a játék végére, és elkezdtük kezelni a dolgokat, hogy a lojalistáink száma az igencsak elkezdett növekedni, és a radikálisainknak a száma meg becsökkent, ám bár most már az is megint csak minthogyha növekvőben lenne. Ez is egy nagyon szép grafikon, szóval oké, hogy vannak radikálisaink, de végre valahára 2 millió lojalistát az egész végigfutásban nem láthattunk itt Magyarországon, szóval mintha kezdenének megelégedni itthon a dolgok állásával. 93%-os írástudásunk van a világon, elvileg a 14. legjobban írótudó nemzet vagyunk. Technológiában viszont brutálisan, tehát mint kapacitásban egyáltalán nincs kihasználva. Bőven lehetett volna még bővíteni, tehát hát igen, ezt sikerült összehozni. Aztán az életszínvonalunk az 16.3, ami a 37. A világon. Szóval itt mi az már a felső osztálynak nem tetszik itt valami, mert valami nagyon drága nekik a szolgáltatások, meg a kávé, meg valamilyen szinten a rádió is jó, hát azt éppen orvosoltuk valamilyen szinten. Jó, eme részre én amondó vagyok, hogy szerintem legyártjuk itt ezeket, mert miért ne, és utána megpróbálunk az életszínvonalon még egy kicsit növelni, és ezt a sorozatot befejezzük végül. Sajnos. Vagy nem sajnos. Mindenki döntse el, hogy örömkönnyek, vagy végre valahára, hogy már kedves János, hagyjál már ezzel, és már mutass valami újat, mondjuk. Na, hát akkor folytassuk is. Ugye a cseheket megszereztük az előző rész végén, igencsak forronganak, de majd lenyugszanak, nem lesz az a probléma, elvileg javítom is velük a kapcsolatot, így van. Szóval majd idővel megszokják azt, hogy higgyétek el, jobb nálunk, mint máshol. Viszont amin még gondolkodtam, az maga a poroszok. Igaz, hogy a poroszokkal viszonylag jó kapcsolatot ápolunk, és seregileg igazából nem maradnak le, erősebbek is vagyunk alapesetben, és arra gondoltam, hogy megnézhetnénk azt a verziót, hogy jó, hát én ezzel meg ezekkel én már itt nem fogok foglalkozni, hogy ezt nem lehet létrehozni még mindig. A Dunántúli birodalmat. Igen, az osztrákokat elvileg, hogyha Control over 20, hogy mindegyiket.
Tartanom kell? Ja, igen. Tehát itt sajnos mindegyiket tartanom kéne ahhoz, hogy létrehozhassam a Dunai Birodalmat lényegében. Hmm. Nem lett volna butaság amúgy erre még rákattanni így a végére, de másfél év alatt nem fogjuk. Egyszer nem fogjuk tudni ezt az egészet abszolválni. Havasalföld, Beszarábia is kéne hozzá. Havasalföld, itt van Beszarábia, ha jól emlékszem, ez az, így van, az oroszoknál van. Tehát, de mondjuk azt, hogy megcsinálhatnánk, mondjuk, hogy azt mondjuk a poroszoknak, hogy poroszok, mi lenne, hogyha nacionalizálnak egy jót. Itt azt mondják, hogy igazából két Szicília beszállna a buliba. Így a végére egy kisebb háborút még kirobbantani. Mi van két Szicíliával? Azért az úgy már erős. Az úgy már erős. Hát akkor nem feltétlen fogjuk sajnos megcsinálni. Jó, hát ez van. Jó, politikai berendezkedésbe ugye a Rurárfork az becsatlakozott. Azt nézzétek. 95%-os legitimitás. Ezt se lehetett látni az egész végigfutásba. Szóval gyönyörű. Gyönyörű. Így a végére azért ráéreztünk így az ízére a játéknak. Igazából azt, hogy megcsinálhatnánk, hogy mondjuk itt följebb vesszük a dolgokat, mert miért ne. Ez mondjuk följebb is mehet. Ezzel az eggyel. Igaz, hogy a kispolgárságot erősíti, de nem baj, hogyha a kispolgárság az erős. Szóval itt a poroszokon gondolkodtam tényleg, hogy mi lenne, hogyha még itt a végére itt egy kicsikét bohóckodnánk, és ugye azt mondom neki, hogy nem. Most mi? 5 darab. Oroszok, Oldenburg, stb. Beszáll, igen, ez egy dolog. És itt meg összességében két Szicília szállna be, csak hát ugye két Szicíliának pont annyi serege van, ami nem jó. Nem, ezzel már nem fogunk tudni úgy nagyon mit kezdeni. Megnézzük, hogy mit boxolnak le a franciák és a britek egymással. Építkezünk, és élvezzük Magyarországon az életet. Na, kedves britek, hogy álltok? Kikapásra álltok jelenleg a franciáktól. Szép kis seregek vannak mozgósítva amúgy. Itt pedig, ja igen, itt ilyen havasalföldi szocialista revolt. Törökök szállnak, nem havasal, moldáv, bocsánat. Jó van, játszátok le. Ez a ti dolgotok. Mint ahogy ez is a ti dolgotok itt. Jó. Itt mi újság van? Oroszországba valahol itt, szerintem itt a kínai területeknél van valami kisebb buli. Perzsák lázadnak. Játszátok le. Itt meg Brit-Szenegál. Akkor buli. Lázadások ellen. Nem. Az se érdekel minket. Plusz 40 000-be vagyunk, úgyhogy építkezünk. Nagyon jó. Teljes kapacitáson megyünk. És az acélnak az ára most már visszábbment, ahogy látom. Őszergyártással nem lesz probléma. Autókat meg ugye külhomból szerzünk jelenleg be. Ami egy nem jó dolog. Szóval olajra kell rákattannunk.
még mindig a rádióra. Most nem azért, de a rádióval mi van? Hát ha már nem néztem át 27-szer egyszer se. Szóval... Na, 11 darabban. Teljes kapacitáson. Na, a végére mi történik? Oroszok nekiálltak a német egyesítésnek. Ez igen. Még jó, hogy beszélgettünk róla. Oké. Oké. Így kértek mindent. Értem. A franciák azok el vannak foglalva jelenleg ugye a britek miatt. Hát akkor nézzük meg aztán. De várj. Én miért is? Ja, azért, mert Moráviát kéri. Morávia meg ugye én hozzám tartozik, ezért én instant beszállok a buliba. Értem? Nem fog rákattanni. Automobil. Ahhoz mi kell? Rubber, olaj, engine. Aha. Akkor Alföldre rakunk ki automobilt, mert miért ne? Telefont még mindig rakunk le, mert az még mindig kell, abból egy 5-öt. Jó, ez. És akkor 1, 2 fegyvergyár. Azt egyelőre ennyi. Ez egy szép baleset lesz, kedves poroszok. Jó, hát akkor lesz egy kis izgalom a végére. Szóval én igazából csak ki fogom védekezni valószínűleg a dolgot. Ugye én nem nyúlhatok bele ebbe az egészbe. Az igen. Kommunista Marokkó. És mivel úgy... És 2 Szicília beállt a poroszok mellé. Szép. Belgium is beállt a poroszok mellé. Na, lássuk, hogy milyen technológia fog terjedni a végére, mondjuk katonai. Na, ezért nem fogunk. Látjátok, maximum megy az idő, és akkor rengeteg minden. És már nagyon-nagyon lassú. Az aircraft. Ami azt jelenti, hogy az a hajózás. Hát akkor ez így technológiailag ennyi volt. Kikutatjuk, mert miért ne. Csak hogy utána rányomhassunk még egyszer. Jó, akkor én nekem egyetlen egy seregem lesz. Teljesen tökéletes. Most mit csináltok? Mondom, másszatok át. Igen. Hol vannak? Itt. Akkor mi a gond? És miért nem? Vonod össze. Jó, és hát akkor mobilizálunk. Hát jobbat nem tudok. Védekezünk egy jót. Így. És azt mondom, hogy mi lenne, hogyha...
Motorized. Hát az nincs. Az nem feltétlen jó. Opium. Úgy sincs. Ezt nem tudom megcsinálni, szóval. Ez marad így. Jó. Hajók. Szicíliának milyen hajói vannak? 3700. 5000. Tehát nekem modernebb hajóim vannak. Azt fogom csinálni, hogy raiderem a konvojokat. És... hát igen. Így fogom raiderem. Nem áll össze a két sereg? Na végre. Jó, megvan az is. Na, ez tehát végre a két sereg. Nem. Védekezünk. Van, aki nagyon jól tud védekezni, nihilista. Ó, hello, szia. Hello, szia. Na, hát akkor. Itt mindenkit. Maxtra. Nem fogunk spórolni a dolgokon. Jó. Lássuk, mi kezd el jönni. Semmi. Legyen az. Nagyhatalmi státuszomat elvesztem. Menjen fölfele. Mi lenne, hogyha a poroszoknál fosztogatnék? Játok? Megvan a derekon szoknak. Ó, hát kérlek. Kérlek. Fordítant. Viszont. Menjél. Intézkedjetek. Na. Jó, hogy összevontam a hadsereget, így. Éppet. Nem jó a dolog. Hihetetlen. Mindegy. Megvédjük magunkat a német egyesítéstől. Legalábbis bízom benne. És akkor... Na, mi újság van nekünk? Ha, lőszergyártás, igen. Még jó, hogy rákattantam a gyárakra. Na, gyerünk! Gyerünk. Hol tartunk? Jó. Nem érdekel. Nem érdekel. Ez sem, és a briteknek a bohóckodása sem. Én meg ebben nem tudok egyáltalán belenyúlni. Mi? Nem, hát. Belgák, osztrákok értelemszerűen bent vannak. Jó. Oroszok. Így a végére pont megkergültök. Olyan kis rendesek vagytok. És bizony ki fog törni ez a háború. Lássuk, mi lesz ennek a vége.
A nagy nemzet. Ó, tehát tényleg jönnek a választások. Így van. Ugye egy pártrendszer van. Megy a választás. Értitek? Hihetetlen. Most a hadseregünket minél előbb helyre rázni. 55%. Úgyhogy töltsétek fölfele. Sürgősen. Jó. Oké. Van, beindult a hadipar. Oroszok, franciák ellen. Na nehogy már áttörjenek. Nem hülyéskedjünk már. Magyar hadtest is bent van pedig. Úgy. Ikex Defense 110. 110-es védelme. Nem tudom, de nekünk is nagyon jó. Tehát azért az 53-82. Azért az úgy szép. Az impemünk lejjebb megy. Itt mi újság van? Folyokat fosztogatjuk? Ja, tudom. Aha! Na lássuk! Mit csinálnak a hajóink? Oroszok? Higgyétek el, nem jártok jól. Azt nézzétek, milyen hajóhadunk van. Úgy, de jól néz ki. Hello? Van még egy? Jöttek a belgák is. Az igen. Esélyük nincs. Az szép. Az szép. Azért a hajóhadunk egész komoly. Választásokat nagyon nem kell nézegetni. Jó, rádióra szükségünk van, egy kis fegyverzetre is szükségünk van. A rádióból mennyi mínuszunk van? Igen, rádiót azt építenünk kell még sokat. Elektromos művek, úgy. Abból még készül 4, meg még egy 5-öt légy szíves. Úgy. Van még 10 hónap, na gyerünk! Mi történik majd? Visszavertük őket. Ez történik. Mi miért támadunk? Miért támadunk? Egyelek meg titeket. Jó, akkor azt fogjuk csinálni. Én nagyon nem szeretném, hogyha ti itt intéznétek a katonáimat, tehát formációban csak magyar sereg. Na, csak magyar? Nem. Igazából bírjuk.
elbírja a hadipar. Úgyhogy Kongó meg ráadásul nincs benne a buliba, ők meg ugye tudják nekem szállítani a dolgokat. Én fosztogatok elvileg. És mi lenne? Én betámadnám a poroszokat. Ugye a serege itt van. És partálnék. Mert hogy az én hajóflottámmal nem bírnak. Ami azért egy igencsak szemrevaló dolog. Az osztrákoknál ráadásul van egy érdekes lázadás. Na, csinálják csak. Lehet, hogy tudjuk csinálni, hogy beugrok hozzájuk. Nem tudom. Nagyon számítana. Oh my god. Rotation, nagyon jó. Amúgy hogy áll a háború? Hát a poroszok azok bukdácsolnak elég rendesen. És Ausztriát szeretnénk felszabadítani. A franciák fel akarják szabadítani Ausztriát. Akkor viszont. Ez tök jó. Igazából nem kell ugye másokkal itt bohóckodnom. 56%. Kopnak kell a seregek. Ja, hogy most senki nem támad. Hát skacok, a porosz seregnek úgy nagyjából annyi. A magyar sereg az gyönyörűen rendben van. Találkozzunk meg egy előre nyomulással. Hogy? Hagyd szóljon. Vezessünk mi csatát. Adjunk. Merjük a poroszokat. Supply. Na, megtörtént. Ezek a választások. Mi meglepő módon 100%-osan megnyerte az opposite párt. Kulippai Dávid az elnök. Szóval 100%. Senkinek nincs semmi ereje. Gyönyörű. Több a lojalistánk. A játék végére több a lojalistánk, mint a radikálisunk. Hihetetlen jó. Na lássuk azt a háborút közelebbről is. Hol csatázunk? Itt csatázunk. De szép. Aha, a poroszok is azért rendben vannak. Vasúti kocsik. Hogy szaladnak a vasúti kocsik? Ott van. És hozzák! Hozzák az ágyukat! Nem, nem. Nem, nem. Hát ha más nem akar vezényelni, majd én akkor vezénylek. Oké, tudom. Na? Ennyi volt. Utolsó emberig. Tipik német hozzáállás. Ja, persze, mert én nekem meg
Na, akkor adjuk ki a parancsot, hogy oda haladjatok. Oda befele. Piac. Bő van hiány. Rádió az egy visszább, még inkább. Nagyon jó. Kis Jenő vezetésével az első magyar hadsereg áttör. 15 itt. Pécset teljes mértékben elfoglaljuk. És itt meg már Gici Kornél már halad is befele a porosz területekre. Nagyon jó. Upszika. Upszika. Elkezdtem fosztogatni. Hát, nem fog nektek tetszeni. Poroszok, ti kezdtétek a bulit. Én csak gondolkodtam a dolgon. Jövőjük meg már át mondjuk. Ugye? Hát, mindegy. Álljunk át oda a hajókkal. Kíváncsi vagyok, hogy itt lesz-e valami történés. Oké, itt már mindenki feladná a dolgokat. Jó, október van. Jó, két Szicíliánál nem tudunk partra szállni, az nem is probléma. A franciák igazából tartják a saját frontukat, miközben a magyarok meg végig gyalogolnak Poroszországon. Korrekt. Na, mit építsünk még? Mit építsünk még, ami nekünk kell a háborúhoz? Lássuk csak. Szergyártás. Még mindig nem oké. Miért nem oké a lőszergyártás? Alapból nincs benne elég ember, meg alapból amúgy. Aha. Ja jó, oké, tehát igazából van, bőven. Van anyag is, lead is rendben van. Jó, valami nyersanyagot akkor. Így a végére. Alföldre is. Jó, vasunk. Jó. Rengeteg olajunk. Fegyvergyár Szlavóniába épül, Dél-Erdélybe egy vas. Na, mi újság van a csatával? Bukják. Szépen mi haladunk befele. 51%-a. Már ennek a tartománynak a miénk. Ennyi. Háborúzni kell csak. Ez mindjárt csökken az államadósság is. Következő csata. Síjuk nincs. Szerintem. Na. Hoppá. Tökéletes manőver. Nem, skacok. Nem. Ez a magyar hadsereg. Nem hiába vette át a katonaság az irányítást az országban. Esélyük nincs. Ennyi, már le is ment a háborús támogatottság. Bum. Ez is megvan.
És vonulunk. A porosz főváros Brandenburg felé. Na, itt már viszont annyira nem oké a dolog. Viszont így akkor a utolsó hónapra lenne, hogyha a hadsereget kicsit még tápolnak. Tessék. És ezzel nagyjából meg is állítjuk a német egyesítést is. Ők kezdték, mi csak megvédjük magunkat. Na, hölgyek, urak! 1935. december 28-a van. Én itt eszközölök egy mentést. És még nem csináltam azt meg, hogy mi van akkor, hogyha most elérjük 1936-ot, nem tudom, hogy mit mond a játék, de lényegében elérkeztünk a sorozatunk végéhez, szóval mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy mi történt volna, ha az egyszer biztos, hogy a poroszokon tuti, hogy átgyalogoltunk volna, tehát az szinte egyértelmű. Szóval tényleg mindenkire rábízom, hogy miként, miért és hogyan gondolkodik tovább ebbe az alternatív valóságba. 8-ok lettünk végül a rangsorban, így a világ nagyhatalmai között. Ugye egy autokrata köztársaság jött létre Magyarországon így a játék végére, ami ateista vallással rendelkezik, tehát igazából semmilyen nemű vallást nem tűrünk meg, azt mondjuk, hogy ez nem is létezik itt a játékban. Ugye a kultúránk az természetesen maradt magyar, de ugye a multi kultúrára feküdtünk rá, rengeteg földünk volt, és ugye 1986-tól teljesen a játék végéig, ugye láthatunk itt grafikonokat, szóval a presztízsünk is nagyon szépen megugrott, az életszínvonalunk az lényegébe emelkedő tendenciát mutat. A lakosságunk az természetesen azért is nőtt, mert hódítottunk is, és akkor még itt ilyen különféle grafikonok vannak, azt a mindenségét, hogy lehet ezt így nézegetni, változtatni. Szóval még mindig nagyon sok volt a parasság a játékban, a 43, tehát 10 millió, majdnem 11 millió ember élt még rendes paraszti életformát, űzött itt az országban. Ugye melósok voltak, majd 7 millióan, mechanisták 2 millióan, és akkor utána jönnek a többiek, az aprólék. A vallásunk az 80, majd 88%-ban ateista vallás volt, maradt egy kis katolikus, meg egy kis ilyen teljesen más vallás. Politikai erőben az ateisták ugye vitték értelemszerűen a dolgot, utána jöttek a katolikusok, és aztán a protestánsok, tehát a protestánsok is bejutottak így a dologba. Az 50, na hát azért ez így érdekes, mert hogy elvileg nekünk mennyi? Hát 24 millió volt a lakosunk? Ha jól emlékszem. Ez így hogy? 76 millió magyar? Hát ez biztos, hogy nem. Ez hülyeség. Ott van, 12 millió. Így van. Tehát a fele az ugye, több mint a fele az ugye magyar kultúrát követ ténylegesen, aztán jöttek a szlovákok és a románok. Politikai erőben a shopkeeperök vitték az országot a hátukon, utána jöttek magák a melósok és a műszaki hozzáértő emberek. Szóval így néz ki a játék vége. Itt van az, hogy lehet folytatni, lehet nézni tovább a dolgot. Mindenkire tényleg rábízom, hogy ő még mit hozott volna ki a dologból.
Ez volt az első élő sorozatom, képzeljétek el. Aki eddig követett, az látotta, hogy amúgy tényleg eddig semmit nem töltöttem föl. Végig vittem egy teljes élő sorozatot, amire én saját magam szempontjából nagyon büszke vagyok, pláne amennyit én a hanggal itt az utóbbi időben elszórakoztam, nagyon remélem, hogy most is működik rendesen, mert most az előző részben nem hallgattam bele, szóval most bíztam a technikában. Szóval, igen. Igen. Na és mik a tervek a következőkbe? Megyünk az 1.13-ra, ugyanebben a játékba, mindenféleképpen. Tehát ezt így fogom folytatni. Nagyon szeretem ezt a játékot, most egyelőre én maradok ennél, majd a közel-távol jövőben biztos, hogy EU-tezni is fogok, tehát az Europa Universalis 5-tel is fogok játszani. Majd a későbbiekben tervezek majd a Stellaris-tel is játszani, tehát mindenféleképpen én a Paradox vonalon tervezek egyelőre maradni, és bízom benne, hogy ti is velem tartotok majd a következő sorozatban is. Ugye ígértem, hogy mi lesz a következő sorozat. Az új patchbe lemegyünk Afrikába, és az a tervem, hogy Sokotót fogjuk nagy hatalommá tenni. Tehát Nigériába fogunk elkezdeni majd játszani. Bízom benne, hogy felkeltem most így ezzel a kisebb bejelentéssel az érdeklődéseket, és velem tartotok majd abba a sorozatba is. No, hát ennyi volt. A végjáték megvolt. A poroszokon tudja, hogy átgyalogoltunk volna. Jaj, de jó volt nézni, hogy a magyar hadsereg mint technológiában, mint erőt tudott felmutatni. Egy érdekes játék volt. Jó van. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Aki esetleg nem látta az előzményeket, az ott van a teljes lejátszási lista, nézzétek meg, nyugodtan csekkoljátok, dobjatok egy lájkot, hogyha tetszett, szóljatok nyugodtan hozzá, ahogy időm energiám engedi, a lehető leghamarabb próbálok válaszolni mindenkinek. És valószínűleg a holnapi nap folyamán akkor bele is vágunk a sokotói kampányba. Na hát akkor nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm tényleg, hogy itt voltatok, hogy nézitek, hogy csekkoljátok a dolgokat. Holnap találkozunk. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!